Okay, here we go, second time. Szia, sziasztok! Itt vagyunk Eversonnál, és mondunk, hogy kellemes húsvétet nektek, jó? Na, van egy kis locsolás vers, és én mondom. Na, remélem, hogy mosoly. Na, korán reggel útra keltem. Se nem ittam, se nem ettem. Tarisnya húzza a vállam, terig kopott már a lábam. Bejártam a félvilágot, láttam sok-sok szép virágot. A legszebbre most találtam, hogy öntözzem, alig vártam. Jó? Na, még egyet. Piros tojás, fehér nyuszi, locsolásért jár a puszi. Na, van még. Jó. Rózsa, szép virágszál, szálló szélben, hajládózál, napsütésben, nyiládózál, meglocsolak, illátózál. Na? Még? Kerekpárral érkeztem, 30 méter fékeztem. Krisz vagyok, igen laza. Locsoljak, vagy menjek haza? Na, még, gyorsan. Jó van. Jó. Zöld erdőben jártam, zöld erdőben jártam, részeg nyuszit láttam. Le akart itatni, leültünk hát piálni. Sokat ittünk, de nem eleget. Adjál sört, de nem keveset. Vizes a fű, száraz a kassa. Locsoljon meg tégedet a büros apad fassa. Na, mosoly, ez vicc. Húsvét van odakin, mosolyog az ég is. Adjanak egy ezrést, mosolygok, majd én is. Egy tök, két tök, nem tökölök, öntök. Képzeld el. Gyorsan megyek. Jó van. Zöld erdőben jártam, fenyő fára másztam. Elszagadt a nádrágom, kilátszott a tojásom. Zöld erdőben jártam, ott nyuszik basztak, meglocsolak, de mi a fasznak? Zöld erdőben jártam, füves ciget csináltam. El akartam szívni, szabad-e spriccelni? Jó? Két más, azt hiszem. Igen. Piros tojás, fehér nyúl, Loki Fradi, 3 nő. Itt a húsvét eljut végre, a szép lányok örömére, mert a lányok szép virágok, illatos víz illik rájuk. Két húsvétkor nem locsolnak, hervát virág lesz már holnap. Ne füss elhat szép virágom, locsolásért csak jár 3. Na, végre, azt csinálom azt. És azaz, csak azt, nincs más. Ott van Everson, látod? Everson, gyere! Everson, come here! Come here, buddy! Igen, mit csinálsz? Mit csinálsz? Miau. Kis Kitty, kis cica. Jó van. Na. Én és Everson mondjunk, hogy nagyon szép napot. Legyetek jó. És remélem, hogy tetszik, és mosoly egy kicsit, csak egy kicsit. De
Akarok mondani, hogy nagyon hiányoztak, és remélem, hogy nem sokára beszélünk, és találkozunk még egyszer újra, jó? Na, sziasztok! Sok puszi!